Sziasztok! Engedjétek meg, hogy bemutatkozzam. Én Molnár Major Márta vagyok, a Borkaland élménydoboz megálmodója. A Borkaland egy egyedi, a piacon még nem ismert, reprezentatív dobozos termék, amiben egyszerre van jelen az élmény, az ajándék, a címadó edukatív és a céges egyedi tartalom, valamint a bor. Ha ezt egy mondattal kellene elmondanom, akkor szórakoztató kalandozások az élet izgalmas területeire, borral fűszerezve. A termékcsalád első terméke a Borkaland Made in Hungary, avagy mindent a boros hungarikumokról. Azaz a szórakoztató tematika a boros hungarikumok világába kalauzol, a 6 kóstolt tétel pedig mind a boros hungarikumokat képviselik. Ezzel megvan az élmény, az ajándék, a címadó edukatív tartalom és a bor. Na de hol van ebben az egyedi céges tartalom? Ez egy nagyon jó kérdés, Gufi. Ez kizárólag rajtatok múlik. Ez lehet egy egyszerű, de imponáló logó, vagy övező, vagy akár egy saját videóüzenet a dobozra varázsolva. Aki saját márkás terméket szeretne, az a kalandozás és a borkóstolás dobozban található eszközeit teszi saját márkás termékké. És ha még tovább mennél, akkor a kalandozáshoz kapcsolódó játékos kvízt formálod velünk közösen céged vagy szakterületed céges szakmai kiadványává. Szóval akkor ti új lehetőséget biztosítotok az üzleti ajándékozásra? Igen, pontosan így van, Gufi. Legyen akár a megajándékozott egy partner vagy munkavállaló, sőt, promóciós kampányok ajándéktárgya is lehet a Borkaland. Tökéletes választás családi vagy baráti ajándékozásra is, hiszen mindenki törte már azon a fejét, hogy mit adjak annak, akinek már mindene megvan, vagy akit szeretnék nagyon lenyűgözni, de nem ismerem még eléggé. Márti, de áruld már el, hogy ez mitől lesz több, mint egy borválogatás, vagy egy klasszikus borkóstoló. Itt nem a boroké a főszerep, illetve nem kizárólag a boroké a főszerep. Én nem vagyok sem borász, sem borszakértő, sem sommelier. Számomra a bor sokkal több, mint egy alkoholos ital. Nálam nem csiripel a madár a pohárban, sőt, én azt vallom, hogy nem kell bortudósnak lenni egy jó bor elfogyasztásához. A bor ettől sokkal többet képvisel, egy közvetítő közeg. Borkultúra, terroir, amiben meghatározó szerepet kap a hagyomány, a kultúra, a helyi szokások, az emberek és családok, a történelem, na és persze a földrajzi adottságok. És ma már a turizmus is. Szerintetek van olyan ember, aki ezek mentén nem tud beszélgetésbe elegyedni? Éppen ezért mi nagyon merész asszociációval párosítjuk a bort, nem csak a gasztronómiával és a turizmussal, de az én idővel, és nagyon sokszor az önismerettel is. Fontos számunkra, hogy ugyan élményként, de mégis szakmailag hiteles tartalmakkal szélesítsük az emberek látókörét. Hát ha ezt most mindkét mondatban kellene elmondanom, akkor azt mondanám, tények és sztorik, sorsok és történetek, amit egy játékos kvíz tesz interaktívá, a témához párosított borok pedig önfeledté. Higgyétek el, vágyni fogtok a következőre. Oké, de a mai világban nagyon fontos az ár, illetve a költséghatékonyság is. Igen, valóban. A Borkaland az év díjnyertes és leggazdaságosabb üzleti ajándéka. Nem terhelik extra adók, hiszen nem jövedéki termék. Egy ajándékkal egyszerre több ember lesz megajándékozva. Többszörös élmény, hiszen ez az ajándék nem egy egyszeri alkalomra szól. A doboz újra és újra előkerülhet, és minden alkalommal ugyanolyan izgalmas, élményteli időtöltést biztosít. Tehát maradandó termék, ami hosszú távú láthatóságot és kötődést biztosít. Hát ez a Borkaland. Gyertek és támogassatok most azzal, hogy kipróbáljátok a Borkalandot, amivel megváltoztatjuk az üzleti ajándékozás mára már kifulladt sztereotípiáit.